A hallgatók megszokhatták, illetve nézők, hogy olyan emberekkel készítek beszélgetést, akit valahonnan ismerünk, más területen tevékenykedett sok-sok éven keresztül, és most ismét egy másik területen van. Zoli, lehet nálad azt mondani, hogy váltottál, vagy hát, hogy vágjunk bele a közepébe, hogyan jött az létre, hogy egy ilyen csodás szórakozóhely, étterem, kuriózum helyet létrehoztál itt Budán, a Zsárdinettet? Az biztos lehet mondani, hogy váltottam, mert több mint 20 éven át vállalatoknál dolgoztam. Közgazdászként végeztem a Corvinus akkori elődjén a Budapesti Közgazdaságtudományi Egyetemen, és különböző bankoknál dolgoztam, az utolsó 11 évet az ING banknál, amit nagyon-nagyon élveztem, és nagyon büszke is vagyok rá. Bizonyos értelemben pedig ott is emberekkel foglalkoztam, legyen ez a csapat, akit vezettem, irányítottam, és legyen ez pedig az ügyfelek, vállalatok, akiknek a kiszolgálása volt az egyik feladatunk. És itt az étteremnél is minden az ügyfélről, minden a vendégről szól. Egy olyan komplex élményt próbálunk létrehozni, amire felvezetőben is utaltál, hogy nem csak étterem talán, hanem valamilyen értelemben szórakozóhely is vagyunk. Hát egy olyan komplex élményt próbálunk létrehozni a vendégek számára, ami miatt hozzánk kötődnek, és nagyon-nagyon pozitív gondolatok jutnak eszükbe, amikor nálunk vannak. Egyébként valahol az árszpoetikánk vagy a célunk pedig az, hogy ide bejön valaki, itt eltölt másfél-két órát, 2,5 órát, akkor egy nagyobb mosollyal a száján távozzon tőlünk. És ezt bármivel érjük el, ha elértük, akkor megtettük azt, amit szerettünk volna. Azt szeretném, hogy egy kicsit rólad beszéljünk, mert ugye ez egy fontos dolog. Mindenhez kell egyébként közgazdasági érzék. Akárhogy nézzük, bármilyen területen tevékenykedik az ember. Azért a vendéglátás egy teljesen más kategória. Tehát te vonzódtál egyébként a vendéglátáshoz, vagy ez valóban egy éles váltás a közgazdasági tanulmányok mellett? Vonzottam, és nem véletlen azt gondolom, hogy vonzottam, mert édesapám több mint 50 éven keresztül a vendéglátásban tevékenykedett, és nagyon-nagyon tetszett az, ahogy a vendégekhez viszonyul, már barátokhoz viszonyul, a csapatjához viszonyul, nagyon-nagyon szerették őt, nagyon tisztelték. Ugye ő az Olimpia szállót vezette több mint 25 éven keresztül, egy kultikus hely volt, és sajnos ma már nincs jelen a magyar gasztronómiában. Nagyon-nagyon sokan jártak oda föl ismert személyiségek, és ez nagyon-nagyon tetszett nekem. Ezt a fajta énemet vagy tetszést, ezt úgy éltem ki fiatalabb koromban, hogy sok rendezvényt, bulit, partit szerveztem, és mindig érdekelt az, hogy létrehozzak valami újat. Tehát ez most is megfogalmazódik bennem, hogy egy újnak a létrehozása az picit mindig jobban izgat, mint valaminek csupán csak a működése, vagy működtetése. Hát hozzá kell tegyem, és itt utalnék arra is, amit említettél, hogy mindenhez kell közgazdaságtan. Ugye a vendéglátásban az elmúlt 5-6 év, amit mondjuk ugye a Covid-dal kezdeném ezt az időszakot, egy csomó olyan feladatot adott, ami tényleg nagyon ki kellett képezni az embernek magát, és bizony a számok meg a pénzügyekre is szükség volt. Örökölted ezt a helyet tulajdonképpen? Tehát egy családi hagyományt, és egy családi tradíciót, és egy családi üzletet viszel tovább, vagy pedig belecsöppentél ebbe az életbe? Hát talán mind a kettő igaz, egy kicsit örököltem ezt a helyet. 2001-ben a Zsárdinettet 2001-ben alapította apukám, és már az alapításkor nekem szerencsém volt részt venni benne, sok mindent megbeszéltünk családon belül, hogy mit hogy alakítsunk, és mielőtt én 2017 januárban ezt teljesen átvettem tőle, azelőtt is már a banki munkám mellett
sok mindenbe, elsősorban marketinget illetően beleláthattam, és voltak feladataim. Mennyire van igény szerinted manapság a felső körökben, vagy akár, hogyha azt nézzük, mert azért így egy Budán nézzük, vagy Budán vagyunk, akkor egy teljesen más millióben élnek az emberek, akik ide járnak hozzátok. Tehát mennyire van igény arra, hogy egy valóban olyan helyen töltsenek el 1-1,5-2 órát, ahol jól érzik magukat, ahol megbecsülik őket. Szerintem biztos nem lesz meglepő, amit mondok, hogy nagyobb szükség van rá, mint valaha. És nem akarok közhelyeket mondani, de tényleg az, hogy eljárjunk, beüljünk valahova, egymással beszélgessünk. Lényegtelen az, hogy most ételt, italt, mit fogyasztunk. A legjobb példa az, hogy fiataloknál látom azt, hogy egy kakaós csigára vagy egy pohár üdítőre beülnek egy helyre. Tehát itt nem arról szól a dolog, hogy valami óriási gasztronómiai élményt kapjon elsősorban, hanem hogy legyen arra tér és lehetőség, hogy az emberek elmenjenek és egymással beszélnek. Azt gondolom, hogy mi nagyon egy ilyen hely vagyunk. Elsősorban étterem vagy vendéglő, és az egyik, vagy egy másik célunk az, hogy a vendéglő szót egy picit rehabilitáljuk. Talán ma már ez kicsit jobban áll, mint 10-15 éve, de korábban kicsit ciki volt ez a szó, hogy vendéglő. Ugyanúgy, ahogy ciki volt a somlói galuska, vagy a hortobágyi húsos palacsinta, vagy akár az egri bikavér. Ma már azt tudjuk, hogy mindenből lehet nagyon rosszat és nagyon jót is csinálni. Tehát maga a műfaj, vagy maga egy adott ételnév az nem egyértelműen határozza meg a minőséget. Néhány évtizeddel ezelőtt nagyon sok olyan hely volt, ahová az ember elmehetett, táncolhatott, hiszen a régi filmekből, a 60-as, 70-es években készült filmekben láthatjuk azt a milliót, hogy ezek a szórakozó helyek valóban szórakozó helyek. Ez kiveszett manapság? Talán egy picit alakul, vagy átalakul, és ennek nyilván a generációváltás, vagy az, hogy nagyon sok generáció él most együtt, ami korábban nem volt jellemző, ez lehet az oka. Egyébként itt, amit említettél, arról az jut eszembe, hogy itt, a Zsárdinet helyén 150 éve is már vendéglő állt, amit Szürke Csacsinak hívtak, és erről a hangulatról jutott ez most eszembe, amit említettél, hogy itt lovaskocsik jártak a Németvölgyi úton, majdnem minden sarkon vendéglő volt, amiből néhány fenn is maradt velünk együtt, és mi valahogy szeretnénk emlékezni erre az időszakra és ezt visszahozni, ugyanakkor ezt mai köntösbe próbáljuk adni a vendégek számára. Azt érzem, aki ide egyébként betér, nem csak, hogy jól érzi magát, hanem visszatérő vendég. Hogyan tudjátok a vendégek lelkét ápolni, hogy valóban visszatérőek legyenek, mert a lelkesedést a 100%-ig érzékelem rajtad. Én azt vallom, hogy minden hely nagyon sok kis téglából rakható össze. Itt nálunk az egyik legnagyobb vonzerő, az azt gondolom, az a csapat, akikkel itt találkoznak a vendégek. Ezt nagyon-nagyon sok helyről halljuk vissza, és a legtöbb értékelés vagy kritika, ami rólunk születik, abban megemlítik, akár név szerint is az adott illetőt, és bár nagyon sokan lebeszéltek arról, hogy egy névtáblát tegyünk ki a felszolgáló kollégákra, hogy kérjük meg, hogy hordjanak, mi csak egy keresztnevet írunk föl, és ezt pont azért is tesszük, hogy egy picit személyesen legyen a hely. Tehát azt gondolom, hogy a csapat, akár legyen ez a felszolgálói csapat, vagy a konyha csapat, vagy pedig a háttérben dolgozó marketing és értékesítés területen, vagy adminisztráción dolgozókra is gondolok. Nekem nagyon fontos az, hogy akik itt dolgoznak, nekik azon túl, hogy ez egy munkahely és pénzt keresnek vele, valami más céljuk legyen vele. Jól érezzék magukat a bőrükben, és az a cél, hogy ez minél több kollégánál így legyen. Biztos, hogy nem tud mindig megvalósulni, biztos, hogy ebbe az élet, mi magunk sok minden meg tud minket akadályozni, de legalábbis ez a cél. És ez az egyik fő vonzerő. A másik talán, ami a múltnak, édesapámnak is köszönhetek, hogy
itt van egy gyönyörű gesztenyefás kert, ahova apu egy hatalmas téli kertet épített, ahol most ülünk, és ez a 2 hely határozza meg az étterem alaphangulatát. Nem nagyon kell a helyet díszíteni, mert ez az alap, ez teljesen jól tud működni, és valahogy még az jut eszembe erről a kérdésről, amit az imént feltettél, meg kicsit a vendégekről is beszélgettünk, hogy valamiért, és ez többször megfogalmazódik bennem, mi vonzzuk a normális vendégeket, vagy a normális embereket. Nem nagyon tudom meghatározni, hogy miért, és ezt egyébként az itt dolgozók is és folyamatosan visszajelzik számunkra. Nem könnyű a kérdés. Milyen főnöknek tartod magad? Hát igen, ezt valóban lehet, hogy nem nekem kéne ezt a kérdést feltenni. Kemény vezető, vagy én azt lojális gondolom, vagy? Azt gondolom, hogy bennem, és persze ez az én számból lehet, hogy nem jól hangzik, de az empátia az nagyon erős, tehát próbálom mindig a másik oldalról is nézni azt, hogy itt milyen dolgozni, vagy mik az elvárások, és próbálom az elvárásokat konkrétan meghatározni, ez nem biztos, hogy mindig sikerül, de valahogy az élet azt mutatja, hogy azért nem olyan óriási nálunk a fluktuáció, tehát nagyon sokan dolgoznak hosszabb ideig itt, annak ellenére, hogy fiataloknál, ezt tudjuk a mai generációnál, ez egyre kevésbé cél. Milyen a vendéglátás helyzete most a 21. század harmadik évtizedében? Igen, tehát itt utaltam arra, hogy aki ezt az elmúlt 5-6 évben csinált, az iszonyú komoly tréninget kapott az élettől. Ugye a Covid-ról sokat nem kell beszélni, próbálkoztunk azzal félig nyitvatartással, de ebben a műfajban, ahol mi működünk, az igazából nem volt teljesen helytálló. Ezt követően pedig túl vagyunk egy energiaválságon, ahol abszolút nem az élte túl az energiaválságot, aki erős volt, jó volt, ügyes volt, hanem sokszor a véletlenen múlt. A mi esetünkben egyébként mi az áramot illetően, nem akarok a részletekbe menni, de véletlenül volt egy nagyon jó szerződésünk, és gázból pedig nem, és picit át kellett alakítsuk az egész működést úgy, hogy ennek megfelelően túl tudjunk élni. Ennek a nyoma még ma is itt van. Azt is hozzáteszem, hogy egyébként például a konyha technológiát illetően sokkal, vagy akár a fűtést illetően ebből a helyzetből adódóan hatékonyabbak lettünk. Tehát ez rákényszerített, igaz, hogy tőkebefektetés mellett egy olyan dologra minket, hogy most hatékonyabbak vagyunk. Ezután ugye volt egy nagyon komoly áremelkedés, inflációs időszak, és hiába már most jóval kisebb az infláció, szerintem nem lesz meglepő, amit mondok, hogy ez nem jelenti azt, hogy az árak visszamentek volna a korábbi szintekre, tehát az éttermek Nyugat-Európában és a világon mindenhol, Magyarországon is, nem tudom, 40-50%-kal magasabb áron kínálják a szolgáltatásaikat, mint mondjuk 3-4 évvel ezelőtt. Ez nem a zsárdinet, ez mindenkire jellemző, és ezt nagyon lehet érezni. Ebben az évben egyébként ennek a hatását is érezzük, és a vásárlóerőnek a visszaesését. Tehát az látszik, hogy ugyanazok a vendégek kevesebbet jönnek, vagy kevesebbet költenek, de ezt hozzáteszem, hogy visszaigazolják más szolgáltatók is, akár mondjuk a fodrász, ahol aki azt említette nekem, hogy korábban havonta, most meg másfél havonta járnak hozzá az ember. Tehát ez az éve erről szól, nagyon-nagyon várjuk azt, hogy picit megszilárduljon a helyzet, és az emberek többet tudjanak költeni arra, hogy élményt szerezzenek maguknak. Most azt látjuk, hogy azokat az eseményeket, amit meg kell ünnepelni, és ildomos megünneplik, és eljönnek egy szép helyre, ezért egyébként sok családi esemény tartanak nálunk, és ennek nagyon-nagyon örülünk, mert szeretjük ezt a műfajt. De emellett
amit kitaláltunk, vagy amilyen irányba egy picit elmozdultunk, hogy szervezünk olyan kulturális eseményeket, ami egy picit színház, vagy picit zene, vagy picit koncert, picit borkostoló és picit vacsora. És ezzel is utalnék arra a komplex élményre, amit az elején említettem a kérdésedre válaszolva, és arra nagyon büszke vagyok, hogy több olyan sikeres produkciót tettünk össze segítőinkkel, külsős csapatokkal, amelyek teltházzal futnak és nagyon-nagyon sikeresek. A család hogy viszonyul ahhoz, hogy egy 120-150%-on égő apa, férj, a családfenntartó, a családfő? Azt gondolom, hogy próbálnak ezzel együtt élni, de én azon dolgozom egyébként, és nem véletlenül váltottam. Azért váltottam, hogy picit az időmet szabadabban tudjam beosztani, és ezt emiatt úgy gondolom, hogy nagyon jól döntöttem. Tehát ha elég határozott vagyok, és eléggé tudatos, akkor azért ezt tudom menedzselni. Kisebb-nagyobb akadályok vannak, hozzáteszem, de azt látom, hogy a családom nagyon-nagyon támogat, elsősorban feleségem, abban, hogy tudjam állni a sarat, hogyha vannak új terveim azokban, hogyha olyan tervek vannak, amik nem biztos, hogy az előnyömet szolgálják, akkor arról igyekszik lebeszélni. A 3 fiam, akik már gyakorlatilag felnőttek, ők pedig nagyon remélem, hogy pozitívan figyelik az eseményeket. Igen, erre is lettem volna kíváncsi, hogy a hagyományok majd tehát mennek tovább, tehát apa után fia, és most a te gyermekeid hogy viszonyulnak egyébként ahhoz, hogy kövessék apát itt? Ezt majd ők fogják eldönteni. Azt tudom, hogy mindhárom fiam valamilyen szinten már dolgozott vagy dolgozik az étteremben, legyen ez marketing, legyen ez a bárpult, vagy esetleg a konyha. Nem biztos, hogy amit látnak, vagy az a sok elfoglaltság, vagy néha stressz, arra vágynak, tehát lehet, hogy most az életük első, vagy a munkájuk első szakaszában valami teljesen mást fognak csinálni, de ez majd az ő döntésük lesz, hogy szeretnék-e folytatni. Természetesen, ha igen, akkor én annak nagyon fogok. Már csak egy kérdésem van, jól érzed magad a bőrödben most? Most azt gondolom, hogy igen. Amiket elmondtam, mindenféle akadály, vagy változás, vagy tréning, azért is fogalmaztam így, hogy tréning, ezt inkább egy feladatnak próbálom felfogni. Persze néha az rosszul esik, hogy és ugye erre a szektorra ez nagyon igaz, hogy nagyon sok irányból lőnek az emberre, vagy kap az ember gyomrost. Próbáljuk egyébként egymást támogatni, más éttermekkel nagyon-nagyon sokat, kollégákkal beszélgetünk és megosztjuk a problémánkat, úgyhogy ez és a család segít abban, hogy az ember jó bőrben tudjon maradni. Köszönöm szépen! Én is köszönöm.